Idén is megfogalmazta aktuális politikai nézeteit a Tusnádfürdői Bálványosi Nyári Szabad Egyetemen Orbán Viktor, Magyarország miniszterelnöke. Szó esett a kereszténydemokrácia értékeiről, a migrációról, a Soros tervről és az Európai Bizottság megszámlált napjairól. Mindez Orbán Viktor jól ismert stílusában. Jönnek a 90-esek, a 68-asok helyett jönnek a 90-esek, az antikommunista, keresztény elkötelezettségű, nemzeti érzelmű nemzedék következik most az európai politikában. 30 éve még azt gondoltuk, hogy Európa a jövőnk, ma pedig azt gondoljuk, mi vagyunk Európa jövője. Ezekkel a szavakkal foglalható össze Orbán Viktor Magyarország miniszterelnökének a Bálványosi Nyári Szabad Egyetemen elhangzott, nagy érdeklődéssel követett beszédének a lényege. Mint ahogy néhány éve megszokottá vált, a magyar miniszterelnök aktuális politikai krédóját foglalja össze a tusványosi beszédében, és az évek során itt hangzottak el először olyan meghatározó kulcsszavak, mint például az illiberalizmus, amelyek aztán az általa vezetett Fidesz és magyar kormány politikáját meghatározták. Az idei beszédében ismét keményen bírálta a nyugat-európai demokrácia modellt, az Európai Bizottságot, amelynek szerinte megvannak számlálva a napjai. Európa valaha egy világformáló erőközpont volt, ma ezt a szerepét elveszítette, vélte. Ha mi Európánkra pillantunk, akkor azt látjuk a vallás szelleme tekintetében, hogy a keresztény alapokat megtagadta. Az alkotóművészet szelleme tekintetében azt látjuk, hogy cenzúra van, és politikai korrektséget kényszerítenek ránk. A kutatás szelleme szempontjából azt mondhatjuk a mi Európánkról, hogy elénk lépett az USA, és lassan Kína is. Az üzleti vállalkozás szelleme tekintetében pedig azt mondhatjuk Európáról, hogy az üzleti vállalkozás szelleme helyett a bürokrácia szelleme uralja ma Brüsszelt. A kormányfő kitért a közelgő EP választásokra is, szerinte az emberek nem érzik át a választások döntő jelentőségét, és szerinte most már van olyan összeurópai téma, amely mentén választhatnak az unió polgárai, és ez a migráció kérdése. Úgy fogalmazott, hogy a választások tétje az úgynevezett Soros tervnek az elakasztása, amelynek az a célja, hogy Európát átalakítsa, Európát átléptesse a kereszténység utáni korba, és Európát átléptesse a nemzetek utáni korszakba.